Vă salut, dragilor! Astăzi este o zi specială pentru că avem invitați 4 copii micuți, pentru că nu de mult a fost ziua copiilor și ne-am gândit să-i arătăm puțin care este activitatea noastră și cu ce ne ocupăm zi de zi, care este fluxul la producție și bineînțeles ne-am pregătit și cu jocuri pentru copii respectiv. Dar în mare parte în video în continuare o să vorbim în ungurește pentru că copiii așa se simt bine și din cauza asta o să vorbim în ungurește. Tehát akkor gyereknap alkalmából meghívtunk 4 kicsi gyermeket, és megmutassuk nekik egy kicsit a céget, bevezessük őket a mindennapokba, és még játékokkal is készültünk nekik, úgyhogy gyertek, és fogadjuk őket sok-sok szeretettel. Háló? Kell mondjál nekünk, hogy mit kell tenni? Na jó, kinek adod át a helyet most? 40 000. Európa egy. Egy fél? Persze? A helyedet Danielnek. Hova menjünk? Mit akarsz megnézni? Nekem is. Még azt is elmondom, hogy ez alumíniumból van. Gyertek a raktárba! Hát jól! Megdom még nekünk! Ezzel adtam, hogy tényleg mi van az én álmommal? Gyertek, hogy úgy! Na lássátok, így nem szabad menni vele. Így nem szabad. Gyertek, még van, még négy. Fel vagytok készülve? No! Ez az! Ügyesek vagytok! Egyszer emélyétek! Na! Hoppá! Azaz! Ugye? Ó, nem kell elvigyétek! Ó, push! Woo! Hát ez nem volt egyszerű. Igazából 4 gyerekkel eléggé könnyen elbírtunk. A terveink azok 75 gyerekre voltak megcsinálva, csak sajnos az igazgatónő nem egyezett bele, hogy a gyerekek elhagyják az iskola területét, és ezért sajnos nem tudtuk megcsinálni. Viszont az a 4 gyermek, aki velünk tartott, elsősorban szeretném megköszönni a szülőknek, hogy megbíztak bennünk, hogy ránk bízták a gyerekeket, és másodjára pedig remélem nagyon jól érezték magukat, és remélem tetszett nekik. Remélem, hogy nektek is tetszett. És hogyha szeretnétek esetleg, hogy csináljunk még magyar contentet, akkor iratkozzatok fel, osszátok meg a videót, és esetleg kommenteljetek. Hello!